Mi történne, ha fognád egy méregdrága, high-tech Kalasnyikov belsőségeit, és beleraknád ezeket egy olcsó műanyag testbe? Lényegében ezt az izgalmas koncepciót valósította meg a korábban minőségi fejlesztésektől nem éppen híres felgyártó az új VN09-es szériában. Az eredmény több szempontból is meglepő lett. Jöjjön hát a ti kéréseteknek megfelelően egy értékelés, tesztvideó erről a csodás új AK-12-es replikáról. Sziasztok, kingek! Augusztusban csináltam egy jó kis közönségszavazást itt a YouTube csatornán, ahol ti, kedves követőim, eldönthettétek, hogy milyen fegyvert szerezzek be, és teszteljek következőnek. 665 szavazat mellett a Velpro VE09-esen nyerte meg a meccset. Azonnal be is szereztem ezt a győztes machinát, végül a VE09K altípus mellett döntöttem. Ez nem a standard AK-12-es, hanem az AK-12K gépkarabély replikája. Az AK-12 az orosz haderő legújabb rendszeresített gépkarabély típusa, az AK-12K ennek rövidített változata, melyet kifejezetten városi harcokra, közelharcra tervezett a Protoszon. Hivatalosan 2018-ban állították hadrendbe az AK-12-est, azóta pedig a harctéri tapasztalatok alapján többször is modernizálták. Ha nem tévedek, ez a VN09-es a 2023-ban gyártósorra került AK-12 M1-es széria replikája. Itt van velem egy régebbi minta alapján készült Arcturus AK-12K, a különbség leginkább a váltámaszon és a pofadékon látszik, de modernizálták például a tokfedelet, a pisztolymarkolatot, az irányzékot és a tűzváltót is. Az AK-12 M1-esből kikerült például a 2-es rövid sorozat is, ennek az Airsoft replikák gyártói is biztosan nagyon örültek. Nos tehát, a Velpro VN09K a kínai Vel gyártó második próbálkozása a VN06-os után, hogy egy használható minőségű, belépő szintű Airsoft replikát építsenek. A Vel ugye sokáig gyakorlatilag a világ leghitványabb minőségű Airsoft replikáit gyártotta, a Velpro széria viszont szakítani próbál ezzel a gyakorlattal, amellett, hogy megtartja az aránylag kedvező árazást. Ezt a replikát 172 euróért, azaz mostani árfolyamon durván 67 000 forintért vettem. Ha vártam volna vele egy kicsit, elcsipettem volna 147 euróért is, azaz nagyjából egy 10 000 forintra volt. A fegyver azért kell ennyibe, mert a test nagyrészt műanyagból van, csak a külső cső, gázblokk, lángrejtő és egy-két kisebb mozgó alkatrész van fémből. Tennék hozzá, hogy azért nem a leggagyibb ABS műanyagot használták fel a replika elkészítéséhez, hanem ugyanazt a strapabíró nylon kompozit anyagot használják, mint amiből az újabb generációs Double Eagle replikák is készülnek. Na de, az igazi izgalmak itt is a belsőségben rejlenek. A legjobb bizonyíték annak, hogy új szelek fújnak a Velnél az, hogy a Double Eagle-hez hasonlóan ebben az Airsoft replikában is van egy programozható elektronikus elsütő rendszer, vagyis ETU vagy ETU. Meg azt eltálltak BB-vel is. Ebben lehet precookingot állítani, amivel a fegyver tűzreakció idejét javítod. Van benne 3-as sorozat és bináris lövés is. Nem, ez burst, nézem. 3-as lövés. Bízd. Érdekes módon a replikát értékesítő lengyel bolt nem rakta ki a kiírásba, hogy pontosan hogyan kell az ETU-t programozni. Szóval a játékon egy saját korábbi videómból kellett kibogaráztam az instrukciókat. Ezeket most beraktam a leírásba, itt a videó alatt is megtaláljátok. Az ETU mellett kapott még a fegyver egy tárcsás hopáp kamrát is, gyárilag T-csatlakozós az elektronikai rendszer, precíziós csövet és gyors rugócserés rendszert is kapott. Számomra a legnagyobb pozitív meglepetés a fegyverrel kapcsolatosan a lőtávja volt. 32-es BB-vel a gyári lőtávolság bőven meghaladja az AEG-es átlagot. 55 méteres távon könnyedén eltaláltam vele egy A4-es céllapot. Ezért a pontossági arány nem éppen 100%-os, de... De játékon adtam már le, ennél nagyobb távolságon is találatokat. Nyilván ehhez egy adag szerencsé is kell. Ha ilyen súlyú BB-vel használod, azért érdemes benne rugót csinálni. Mennyi? 1.094, ugye?
csőtorkolati energia ezzel a BB súlyjal lényegesen lecsökken, ami annak az esélyét is csökkenti, ugye, hogy megérzik a találatot az ellenfeleit. Szerencsére, ahogy említettem, ez egy gyors sugócsérés replika, szóval pár mozdulattal ezt a dolgot meg tudod oldani. Na most, hogy sorra vettük a szép és jó dolgokat, jöjjenek azok a tényezők, amelyek egy kicsit beárnyékolják sajnos az összképet. Az előző VN06-osról szóló review videómban láthattátok, hogy a replikával előfordul, hogy időnként teljesen lehal az elsütőrendszer, újra kell csatlakoztatni az aksit ahhoz, hogy életre keljen a fegyver. A VN06-osomat emiatt vissza is küldtem, garanciásan kijavították a problémát. Sajnos a VN09-esnél is jött ki hasonló hiba. Fordult elő velem egyszer, hogy a replika egyszerűen nem lőtt, amikor meghúztam az elsütőt. Pont most akad le ez a De miután sorozatba váltottam és visszakapcsoltam fél automatába, megint működőképes volt. Másik alkalommal pedig random sorozatot kezdett lőni a fegyver, amikor egyes lövésben volt a tűzkapcsoló. Ezek kellemetlen, frusztráló dolgok, már csak azért is, mert nem tudsz 100%-osan megbízni abban, hogy a fegyver éppen működőképes lesz, amikor egy izgalmas harci helyzetben, vagy mondjuk rajtütés során helyzeti előnyben vagy. Szerencsére, muszáj hangsúlyoznom, hogy ezek a problémák 4 teljes játéknap alatt több mint 100 kontakt során mindössze 2-szer fordultak elő. Ami számomra még nagyon furcsa volt, az, hogy a VN09-esben valamiért a tűzváltó középső állása adja be az egyes lövést, az alsó állás pedig a sorozatot. A legtöbb kalasnyikovon, ugye ez pont fordítva van, teljesen független attól, hogy valódi gépkarabélyról vagy airsoft replikáról van szó. Nem tudom, hogy ez az AK-12 M1-esen van-e így, vagy a kínai barátaink önkéntesen döntöttek úgy, hogy megcserélik a régi jól bevált módszert. Még annyit tennék hozzá, hogy tárakra egyáltalán nem hisz is a fegyver, gyakorlatilag bármit beadagolt, amit betettem. Az Arcturus D-mag és Endel tárak egy kicsit jobban letérnek rajta, a Cima HG tárakat pedig nagyon szépen megeszi. Nos akkor most, hogy mindezt elmondtam, jöjjön hát a végső ítélet. Mit vennék, ha belépő szintű, kezdő airsoft replikát akarnék vásárolni? Összességében ezzel a VN09-essel elégedett vagyok, olyan belsőségek vannak benne, amelyeket a 300-400 euró közötti Arcturus AK-ban találsz meg. Lényegesen kedvezőbb árfekvést viszont egyrészt a gyengébb anyagminőséggel, másrészt pedig potenciális műszaki megbízhatatlansággal kell kifizetni. Nem tudom azt mondani sajnos, hogy ez egy csillagos 5-ös replika, de árérték arányban összességében szerintem kedvezőnek mondható. A VN09-es strapa bíróbbnak és tartósabbnak néz ki, mint a 100 euró körül mozgó SNT Kalasnyikov replikák. Ezeket is teszteltem nemrég, erről videót a leírásban találhattok. Úgy néz ki egyébként, hogy a Velpro technológiailag is magasabb szinten van, viszont 60-70 euróval drágább, vagyis 25-30 ezer forinttal többet kell érte fizetni. Összességében egyébként, ha megengedheted magadnak, a VN09 talán egy választás. Sajnos évekre szóló, hosszú távú próbával még nem tudok szolgálni. A Double Eagle M904 és M917 még mindig a kockázatkerülő választás, ezek körülbelül hasonló árfekvésben vannak, mint a VN09-es, kvázi közvetlenül versenyeznek is egymással. A technológiai színvonal is hasonló, megbízhatóság elvileg a Double Eagle-nél jobb, bár nekem meg kell jegyeznem, hogy az M917-esem már többször is meghalt rajtam játék folyamán, szóval itt sem teljesen felhőtlen a helyzet. Az airsoft gyártók többségében sajnos jellemző a minőségi inkonzisztencia, vagyis hogy ugyanarról a gyártósorról elképesztő jó minőségű és gyakorlatilag selejt kategóriás airsoft replikák is kikerülnek. Jó hírom viszont az, hogy egy átlagos magyar airsoft szervizet szerintem olyan sok Double Eagle M904-es lát, hogy többségük álláló fölkeltve, bekötött szemmel is meg tudja ezeket szerelni. Köszönöm a figyelmet, kedves barátaim, ha tetszett ez a videó és úgy látjátok, hogy hasznos, amit mondtam, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra. Később biztosan lesz még ilyen szavazós airsoft replika teszt, előtte most fut több másik projekt, akarok csinálni egy review-t arról, hogy lehet-e temuk cuccokban airsoftozni, és az sem kizárt, hogy beesik majd egy-két váratlan, izgi airsoft replika teszt a következő hetekben. Szóval tartsatok velem, kedves barátaim, télen sincs megállás. Köszönöm, hogy itt voltatok, áldott szép napot kívánok!